Ezt a pisztolyt mi ZVI Nighthawk gáz- és riasztó fegyverként ismerjük, ami nem véletlen, hiszen Magyarországon, mivel az éles önvédelmi zseppisztolyok piaca a gyök nullával körülbelül egyenértékű, a gázriasztó változat az egyetlen, ami ismert. Az is egyébként luxus cikknek számít, hiszen az egyik legdrágább gázriasztó fegyver volt. Ismerkedjünk most meg ennek az éles eredetével, a Kevin típussal, amelyet a Stettinben működő ZVI nevű cseh cég gyárt. Az a cég egyébként inkább hadipari termékekkel foglalkozik, úgy, mint például repülőgép fedélzeti gépágyú konténereket állítanak elő. Ez egy ilyen aranyos melléktermék. El kell, hogy mondjuk azonban, hogy ez a pisztoly alaposan megelőzte a korát, ez már a 90-es években is kapható volt, mint éles fegyver, akkor még az amerikai 380 ACP zseppisztoly őrületnék sehol nem volt. Mi gázpisztolyként ismerjük ezt a fegyvert, az amerikaiak azonban Magnum Research Micro Desert Eagle néven, ugyanis a ZVI ezt a pisztolyt körülbelül egy évvel ezelőtt óta nagy sikerrel forgalmazza az Egyesült Államokban, csak éppen át van címkézve Magnum Researchnek, azért, mert az amerikaiak általában csak azon bíznak, amiről azt hiszi, hogy amerikai gyártású, pedig nem az. A ZVI Kevin működési elvét tekintve az egyik legérdekesebb pisztoly a piacon, azért, mert van itt ez a két pirinyó ferdef look csövön, közvetlenül a töltényűr után. Ezeknek az a szerepe, hogy itt a lőporgázok egy része előrefele nagy nyomással kiáramlik, és a szárnak ezt a jól összekormozódott, kialakított homlok felületét tolja előrefelé. Ezáltal ez egy gázzal késleltetett tömegzáros rendszernek tekinthető, anélkül, hogy bármilyen egyéb műszaki alkatrészt be kéne építeni, mégis ezt a zseppisztolyt egy relatíve könnyű szánnal, igen kis mérettel és tömegekkel, egy kezelhető fegyverré tették ezáltal. Maga a pisztoly láthatóan szinte csak tenyérnyi méretű, alumíniumtokos és kb. 400 g tömege. Ez a kis zseppisztoly az önvédelmi fegyvereknél gyakorlatilag legcélszerűbbnek tekinthető, double action only, vagy csak revolverző esető szerkezetet tartalmazza. Látható itt ez a picike, igen kis tömegű fakas, ami teljesen belesimul a fegyverbe. Ezt egy sima, de relatíve nagy revolverezővel tudjuk elsütni. Érdekessége még, hogy a Rügen LCP nevű nagy vetélytáshoz képest, hogy tudunk rá revolverezni az elcsattant töltényre, tehát ez egy klasszikus, hagyományos double action elsütő szerkezet. Pisztoly tárkőoldója hagyományos nyomógombos rendszerű, az egysoros tárba 6 darab 95-re Browning sort lőszer fér. Egyetlen hiányossága igazából, ami megemlíthető, nem akad hátra utolsó ülésnél, semmilyen szárnyakasztóval nem rendelkezik. Kevin részleges szétszerelése a gázriasztó pisztolyjal eltér, hiszen a gázriasztó ZVI Nighthawkot nem lehet szétszerelni, ezt a pisztolyt viszont tisztításhoz szükséges. Kivesszük a tárat, ellenőrizzük a töltetlenséget, ezek után némiképp a régi Browning zseppisztolyokhoz hasonlóan kicsit hátra húzzuk a szánt, elforgatjuk a csövet, akkor az kijött abból a fészkéből, és levehetjük. Igazán érdekes még ebben a pisztolyban, ezek a helyretúló rugók. Itt is kettős helyretúló rugó van, de ilyen kis pirinyók, szinte érzékelhetetlenül aprócskák. Igazán zseniálisnak tekintetjük, ezeket a helyretúló rugókat számvezető lécekben rejtették el. Ha megnézzük, ez a fegyver, ez szinte egy tökéletesen önálló konstrukció, nem igazán másol semmit, és teljesen jól működik, jó pofa. Még egy különlegesség, hogy ezt a pisztolyt egyébként a cseh légierő pilótái számára rendszeresítették, mint túlélő fegyvert, hiszen kis méretéhez, tömegéhez képest egészen jelentős a teljesítménye, különösen a 9-es Makarov kaliberben. Egyébként ezt a pisztolyt a mi általunk tesztelt 9-es Browning Shorton kívül gyártják 9 mm Makarov kaliberben, 10x22 mm traumatik gumilövedékes lőszeresben és a Magyarországon érdekes 9 mm PAK gázriasztó kivitelben is. Az ZVI Kevinnel
15 méterről 6 lövés. Egészen figyelemre méltó a jó szórás. Ha azt nézzük, hogy ez egy double action only fegyver, hátul azért már egészen kemény lesz a sütés. Ugyanakkor biztos, hogy számított ebbe a jónak tekinthető szórásba, hogy nagy méretűek az irányzékai és kifejezetten jól láthatóak. Az előző videón ugye duplákat lőttünk a két ember alakú lőlapra, ugye összesen egy tárgy, tehát 6 lövést. Ahhoz képest, hogy ez egy elég nehezen uralható kisméretű fegyverecske, egészen jó helyen kell csak oldod be. Ezen pedig pláne. Az a baj, hogy óriási szervezési hiba volt egy nap forgatni a ZV Kevint, illetve a Rügernek az Alaskan típusú revolverét, ugyanis ez a két brutális fegyver a hüvelykujjamnak ezt a részét teljesen gajra vágta, úgyhogy ha megpróbálom így behajlítani az ujjamat, akkor baromira húzódik. Bal kézzel nem is lőtt olyan tragikusat a János 8 méterről, 6-ból 4 rajta van a delikvensen. Igaz, hogy nem annyira közepén, de hát ezt gyakorolni kell. Erre a vonalra céloztam, ezt a kettőt meg jól elrántottam. Igen, és ma lősz először ilyen fegyverrel, és a kezedet előttem azt szétcsesztük a Rügerrel. Jó, csak próbálgatom a kezemet, tudod? János, ismét próbálja tönkre tenni a kezét. Ne sajnáld, lőjél! A kakasrugó ház végénél lévő mélyedés az gyakorlatilag, amikor én erre ráfogok, az a nyomja, mint az állat, és baromira fáj lövéskor. Ezért nekem úgy kényelmes vele lőni, hogy itt van egy újnyi rés, amivel annyira nem stabil a fegyver, ellenben nem szarok be. Az EV Kevinnel a lövészet közben a Rüger LCP-vel ellentétben semmilyen akadályunk nem volt, pedig ehhez a tárat már eleve töröttem kaptuk.